Sikeresen megérkeztünk Ho Chi Minhbe. Hát holnap fogunk tovább indulni Thaiföldre, ott is 2 repülőút lesz benne. Ho Chi Minhből Bangkokba megyünk, aztán Bangkokból majd Krabira, és aztán Krabiról kell majd eljutnunk valahogy a szigetre, Koh Yao-ra. Mit teszünk? Egy tradicionális vietnámi étel, ez a pho leves. Ez hasonló, mint ott van a húsleves tulajdonképpen, marhahússal van, rengeteg tészta van benne, csíra, chili paprika. Ez egy tradicionális leves, egyébként a vietnámiak levesesek. Tényleg hasonló, mint az otthoni húsleves, csak kicsit másak az ízek, a trópusi zöldségekkel van tele. Ha már itt vagyunk Ho Chi Minhben, vagy régi nevén Saigonban, akkor bejöttünk estére ruhajkodni a legendás sétáló utcájára, Bui Vienne-re. Hát kurvák, melegek, transzvestiták, hermaforditvák, szóval az igazi dágvány, de ez a szerethető dágvány. Imádjuk. Meggyőződésem, hogy pár év múlva Vietnám lesz az új Thaiföld, holnap pedig indulunk tovább Thaiföldre. Na hát megérkeztünk a bangkoki reptérre. Innen repülővel megyünk tovább most Krabira, és Krabiról kellene eljussunk hajóval Koh Yao szigetre, a célállomásunkra. Ezzel most egyetlen problémánk van, hogy a gépünk Krabin fél 4-kor száll le, és 4-kor megy el az utolsó komp Koh Yao-ra, és hát nincsenek kétségeink, hogy ez teljesen lehetetlen, főleg, hogyha figyelembe vesszük azt is, egy Krabiból a kikötő 15 km, tehát ez még autóval is minimum fél óra lenne. Szóval most megpróbáljuk azt, hogy lemegyünk a kikötőbe taxival, és próbálunk szerezni valami olyan privát hajót, ami átvisz minket sötétedéskor, vagy akár már sötétben Koh Yao-ra. Hát ha ez nem sikerül, ha ez nem jön be, akkor pedig ott a kikötőben keresünk valami szállást, ahol tudunk éjszaka aludni, és akkor holnap reggel az első kompal pedig átmegyünk Koh Yao-ra. Na, megérkeztünk Krabira, szerencsésen. Hát versenyt futunk az idővel, mert most itt van egy nagyon kedves driverünk, a legjobb driver a szigeten, és egy másik kikötőből még van elméleti lehetőségünk arra, hogy Koh Yao-jaira átérjünk. Ez messzebb van ez a kikötő, de közelebb van Koh Yao-jaihoz, és elméletileg most van 5 óra, 6 órakor indul az utolsó hajó Koh Yao-jaira, és elméletileg azt mondta, hogy ő ezt meg tudja csinálni. Hát bízunk benne, hogy így lesz. Az úgy néz ki, hogy még 6 óra előtt egy 20 perccel is odaérhetünk, szóval ott lesz időnk akkor arra, hogy még esetleg pénzt váltsunk, vagy hogy megvegyük a jegyet a hajóra. Ha így sikerül, akkor még ma átérünk. Na hát éppen elértük. Amúgy nagyon szép, tök jól néz ki, ott távolban egy vitorlás, a szívem csücske, és egy ilyen speedboattal fogunk átmenni. Koh Yao-jaira megyünk, az északi szigetre, mi most a délire kell, hogy menjünk, de onnan már át lehet menni, mert az már nagyon kis távolság van a két sziget között, úgyhogy ott át fogunk tudni menni már most este is. Hát ez zseniális, tök jó, egy ilyen kis kikötőfalu, ezekkel a kis dingikkel, meg ezekkel a kis speedboatokkal, ez zseni, tök jó. Nagyon szép egyébként a környezet. Mennyire ki voltunk centizve, akkor 2 perc. Tehát ültünk itt, és már el is indultunk. Szóval éppen hogy ide értünk. Közben érkezünk is Koh Yao Noi-ra. Ugye ez az északi sziget, de nekünk majd a déli kell, tehát innen még át kell, hogy menjünk a déli, de elméletileg ott már majd lesz híd 2 között, mert ez nincsen egymástól messze. Közben egy picit elerett az eső, de ez egy nagyon kis gyenge kis trópusi eső. Nagyon szimpatikus volt itt a csapat, tényleg nagyon jó srácok ezek. Meg hát hajózás, hát végre vízen vagyunk, hát ez már egy hatalmas élmény volt, úgyhogy eső ide, eső oda, nagyon imádjuk, élvezzük.
Na, hát akkor most megyünk át a másik kikötőbe, ami átvisz minket majd az északi szigetre, de az már egy nagyon rövid távolság lesz, azok a hajók azok elméletileg járnak sokáig, akár 8-9-ig, mert az csak egy max. Egy 500 méter, 1 kilométer maximum a távolsága a két sziget között. És most megyünk át abban a kikötőben, és akkor elméletileg ma el is tudjuk foglalni a szállásunkat, ami reményeink fölött van, ha ez így lesz, mert nem számítottunk rá, hogy ezt ma sikerül megcsinálni, hát legyen így. Megérkeztünk a másik kikötőbe, a másik pírhez. Hát itt vannak ezek a speckóhajók, amiknek ilyen nagyon hosszú hajtása van hátul. Ez itt Dél-Ázsiában, főleg Tájföldön nagy divat, ezekkel közlekednek itt a kis szűkebb csatornákon, meg olyan helyeken, ahol nem kell távolságokat menni. Szóval a Kojaójai, a másik sziget, az ott van, ez kb. 2 kilométer, közben eredett az eső jobban, és most ilyenkor is sikerül elméletileg találni olyan embert, aki minket oda átvisz. Elméletileg jön mindjárt valaki, és az átvisz minket oda Kojaójáira. Hát privát bótunk van. A srác, aki ott van hátul, ő fog minket vinni, csak minket. Hát így se volt olyan drága, mert 2500 forintért viszállt fejenként. Bejött közben az időjárás is. Kicsit esik, de nem probléma. Kicsit dörög, kicsit villámlik, de ez hatalmas élmény, imádjuk. Szóval indulunk át Kojaójára. Felhívnám a figyelmet, hogy BMW motor. BMW, Four-stroke, aha. Tehát a hajtás az megy fixen, és ez meg egy kis kormánylapát. Hasonlóan működik, mint a vitorlás hajókon. Érkezünk is Kojaójára. Hát így a villámlás és az eső közepette nagyon jó élmény, hatalmas élmény, nagyon élvezzük. Rögtön egy másik közlekedési eszközön, hát ez egy ilyen tuk-tuknak a fejlesztettebb változata. Szóval elindultunk a végcélunk felé, a szállás felé, csak még közben egy ATM-ben meg kell állni. Na hát elfoglaltuk a szállásunkat, nagyon jó helyen vagyunk ismét, szóval ez a kis házikónk, ez egy bambuszház, erről mindjárt csinálok majd részletesebb videót, mert érdemes. Közvetlenül egy ilyen kis tóra nézünk, 30 méterre az óceánban, és kertje nagyon hangulatos, nagyon sok chillezési lehetőség van, kis függőágyak, kis fekvőhelyek, kis különböző alkalmatosságok. És itt van az óceán, maga az óceánpart, homokos félig meddig ilyen agyagosabb part. Ez az igazi tájföldi vadpart, tehát ezt nincsen semmilyen szemétszedés, vagy az, hogy kialakítanák. Lehet látni ezeket a fákat, amik be vannak borulva itt a partra, ezeket is a természet, jön egy vihar, és akkor beborítja. Hát itt, ahol találkozik tulajdonképpen az óceán és a dzsungel, mert ez itt vad dzsungel, tehát itt tényleg semmilyen infrastruktúra nincsen. Ilyenben még nem voltunk soha, szóval ez egy csak kizárólag bambuszból épült ház. Kis házikó. Nézzétek meg, hogy csak bambusz anyagokat használtak fel hozzá, de olyan szinten, hogy még az oldalfal is bambuszból van, bambuszhéjból van összefonva, és nagyon jó, stabil, nagyon jó bírja. Egyedüli, ami nem bambusz, az a tető, ott látjátok, az pálmafa levelekből van összefonva, és nagyon jól bírja, mert tegnap este volt egy elég masszív eső, semmilyen beázás, csepegés nem volt. Tehát belülről hogy néz ki? Hát túl sok minden nincs benne, van benne egy szoba, egy ágy, és egy fürdőszoba, ami így néz ki. Éppen mosunk. Hát itt van egy zuhanyzó, van benne egy WC, és minden bambusz. Minden bambusz. Nincsen benne hűtő, és nincsen benne klíma, viszont van fent egy ventilátor,
Klíma nélkül tökéletes hőmérséklet volt éjszaka, nagyon jót lehetett aludni. Például, hogy működik az ablak. Itt van egy kitámasztó, ezt megfogjuk, van egy kis lift, ezt felhúzzuk, magát az ablakot kinyitjuk, és akkor ezzel pedig kitámasztjuk. Ez az ablak. Annyira kis szerethető kis házikó, és szerintem egy pár nap alatt egyet össze lehet dobni. Hihetetlen egyébként, hogy ez a bambusz, ez mennyire egy kitalált növény, és mennyire jól fel lehet használni, mert nagyon erős, lehet hozzá rögzíteni, nagyon jól tart, és vannak benne egyébként ezek a szakaszok. A bambusz úgy nő, hogy ezeknél a szakaszoknál teljesen lezár ezt a középső cellát. Tehát ezt hajóknál is használják, nagyon sokat láttam itt Dél-Ázsiában, hogy ilyen trimaránoknak, ilyen háromtestű hajóknak az oldal tartóit, azt ilyenekből csinálják, hát ilyen vastagabbból, mondjuk ez már egy ilyen jó 10 centi vastagságú, több, lehet ilyen 15 centis, de ilyen 15-20 centi vastagságú bambuszokból csinálják az oldaltartóit a trimaránoknak, teljesen vízhatlan és vízmentes, tehát az a levegő van benne és nagyon jól stabilizálja a hajókat, szóval nagyon szerethető kis házikónk van. Na és ezt a varánuszt nézzétek, közvetlenül itt a kis bungalónknál megy be a vízbe, ott úszik. Nagyon cuki. Hát most egy jó arcú kis Hondánk lett, de úgyis tök fasza. Lényeg az, hogy nagy kereke legyen, azzal kevesebb az esély, hogy elcsúszunk. Na, elkezdtük felfedezni a szigetet, eljöttünk abba a kikötőbe, ahová érkeztünk első nap este. Hát ahogy így nézegettük, nem a kulturális élményekről lesz gazdag ez a hely, tehát valószínű, hogy inkább mivel itt nem nagyon sok minden van, amit úgy meg lehet nézni, ilyen múzeumok, olyan kulturális eventek nem nagyon vannak, viszont ami van, és eznek még nagyon örülök, nagyon sok hajós program. Hát végre, hát azért csak egy hajós csatorna vagyunk alapvetően, már alig várom, hogy hajózhassunk. Nagyon sokféle lehetőség van, ugye földrajzilag ez a sziget ez viszonylag jó helyen van, ismertebb helyek, az mindegyik megközelíthető viszonylag könnyen innen, tehát akár Phuket, Fifi-szigetek, James Bondből, ahol még az első James Bond filmekből forgattak, ezek a helyek, ezek innen tökéletesen elérhetők. Úgyhogy valószínű, hogy ezekre, hanem is mindre, ezekből az érdekesebbekre biztos, hogy be fogunk nevezni így a 20 nap alatt, vagy ha van rá lehetőség, akár még az is tervben van, hogy bérelünk egy hajót saját magunknak. Egy ilyen kisebbet, egy ilyen kis gumitestűt, vagy valamilyen ilyen kisebb hajót, és akkor egy ilyen nyugodtabb napon körbe megyünk mi is itt a szigeten. Megnézegetjük itt a környéket, úgyhogy egyenlőre felfedező fázisban vagyunk. Felfedezzük, hát most első körben a beacheket. Az első ilyen beach, ahová jöttünk, ez a Lam Head Beach. Itt van egy homoknyúlvány, ahol egészen messzire be lehet sétálni a tengerbe. Igazából ide valószínűleg délután fogunk még inkább visszajönni, mert délután sokkal nagyobb része kint van a vízből, és sokkal messzebb be lehet sétálni. Szóval itt láthatjuk a kókuszt, hogy veretik le a majommal. Ott van fenn a majom, és szól neki itt lenne az ember, hogy verje le a kókuszt, és akkor megfogja, és akkor leveri a kókuszt. Forgatja a kókuszdiót, és akkor leforgatja a száráról, és akkor esik le. Igen, lehet látni, hogy forgatja a kezével. Hihetetlen. Meg is van. Kész.
útközben találtunk egy kis beachet, egy kis partot. Ez is hangulatos, megvan ennek is a hangulata. Itt nem pálmák vannak a parton, hanem inkább ilyen tűlevelű fák, illetve ott odébb mangrove erdő. Ez is kis hangulatos beach, és itt nincsenek sokan, szinte alig. A víz is valamivel tisztább. Itt Tájföldön egy olyan 1,5-2 fokkal melegebb az óceán, mint Vietnámban volt. Vietnámban olyan 26-27 fok körüli volt, itt meg olyan 28-29 fok. Megérkeztünk az Elephant Beachre, az Elephant partra. Nem tudom, hogy mennyire lesznek itt elefántok, elméletileg lehet vitaminnal letetni itt az elefántokat, miközben itt a tengerben mászkálnak, de egyenlőre még nem láttam itt elefántot. Ott belül, igazából itt van ott egy bejárat, azon belül van egyetlen egy elefánt, amit lehet etetni, meg lehet nézni, de hát igazából 4000 forint fejenként a belépő, tehát kettőnknek lenne 8000 forint az, hogy lássunk egy elefántot és adhatunk neki banánt vagy vitamint. Hát ennyit egyáltalán nem ér. A Nyíregyházi állatparkban is van nagyon sok elefánt, amit meg lehet nézni, és az egyetlen egy event a rengeteg közül, és ott sem több a belépő, úgyhogy ide ezt most skippeljük. El vagyunk kicsit keseredve, ugyanis az alkohol az itt nagyon drága. Szóval egy ilyen szalcsánk sör 700 forint. Jó, ez nem ilyen nagy boltban van, mert például a 7-Elevenben nincs alkohol. Itt valószínűleg a nagy rész muszlim lakosság miatt ott nincs. Ahol meg van, tehát például a whisky, ez nem tudom milyen, elméletileg hordóban érlelt, meg idősebb, tehát több éves, nem tudom. Ez még viszonylag jó volt, mert ez ilyen 4-5 ezer forint körül volt, mondjuk ez azt hiszem talán 0,5-ös, talán, vagy 0,6-os, na de hát a sör, meg a gin, az se volt egy annyira olcsó, és 4-5 ezer forint, de hát a sör, az brutál drága. Viszont ez egy hatalmas meglepetés, ez a Blend 285 Signature. Ez itteni áron 4-5 ezer forint, szóval máshol biztos, hogy ennek a fele, és ahhoz képest ez egy tök jó, füstös, kiegyensúlyozott, mondjuk rá van írva, hogy tölgyfahordóban érlelve, de nagyon, tehát ez tényleg ahhoz képest jó, és annyit ér, úgyhogy eddig ez egy találat. És maga a gin tonic is jó, tehát ebből a Gilbey's ginből, bármi is legyen ez, nem rossz, tehát még viszonylag így jövünk ki a legolcsóbban piával. Na, visszajöttünk arra a strandra, ahol délelőtt voltunk, hát akkor ez a rész, ez itt teljesen víz alatt volt, és akkor még nem is lehetett teljesen kimenni oda a végéig, most már ki lehet. Mert fogjátok látni a drónfelvételeken is, hogy egy viszonylag hosszú, teljesen ilyen full fehér homokos kis homoknyúlvány megy be egészen a tengerbe egy olyan 300-400 méteren, nagyon érdekes. Közben ránk is esteledett, illetve hát lement a nap, még nincsen teljesen sötét, és nem tudom mennyire fogjátok látni, megpróbálok majd ráközelíteni. Kint van a ráknak a feje, 2 szem, meg a felső része abból a lyukból. Látjuk mennyire, na most ez is ment, szóval ebben a lyukban van benne. És hogy miért ássák ezeket a lyukakat? Azért, mert ilyenkor, amikor apály van, visszamegy a víz, ki tudnak jönni a partra, viszonylag könnyen, és ásnak ide egy mély lyukat maguknak, ez akár lehet egy 25-30 cm mély is. Ameddig vissza nem jön a víz, addig biztonságban vannak. Mert ugye itt az apálynál annyira visszamegy a vízszint, hogy itt szabad prédák lennének a különböző madaraknak, meg
az egyéb ragadozó állatoknak, és így beássák magukat a homokba, biztonságban vannak, megvárják, amíg visszajön a dagály, és amikor visszajött a dagály, akkor egyszerűen kimásznak. És a víz alatt élik a kis életüket, addig, ameddig megint nem jön az apá, és az apá idejére beássák magukat megint a homokba. Fasz a kis helyünk volt itt ezen a kis homokpadon, úgyhogy eldöntöttük, hogy legközelebb fogunk idejönni grillezni is. És akkor karácsonyig valószínű, hogy már nem töltünk fel új videót, úgyhogy ezekkel a képsorokkal kívánunk a szeretteinknek, barátainknak nagyon sok boldog karácsonyi ünnepeket. Sziasztok!